Szóval visszatérve, mindig mondom, hogy nagyon fejlett, szóval Sasamaru féltékenyé tudna olyan jó féltől, hogy még Sasamarut is féltékenyé tudja könnyen tenni. És ugye, ahogy mondtam, hogy na, vagyis ilyen cukin tud idegesítő lenni mindenki számára, bocsánat, nem jó áll. Szóval ilyen cukin tud mindenkinek idegesítő lenni a számára, meg Sasamarunak is, szóval nem tudnak egymásra haragudni, és Sasamaru nem tud rá haragudni az álomba, mert igazából annyira szereti Sasamaru, hogy így mindent elvisel neki. Szóval nagyon... Szóval még ha agyára is megy, akkor nem haragudnak meg egymásra, meg ilyesmi, mert igen, Nara megsértősebb, de Nara se tud haragudni Sasamaru-ra, mert annyira szereti, és ez a kamara nem akar bálni, és mindjárt mérges is leszek, én is. És ugye ilyen cukin idegesítő tud lenni, ahogy mondtam. Szóval annyira szeretik egymást Sasamaruval, hogy Sasamaru igazából, ha véletlenül valami bunkóságot mond neki Narasoma, akkor nem haragszik meg, hanem keményen oltják egymást vicces formába. Így bocsánat, ez a kamera tényleg nem akarja jót nekem. Igen, vicces formába. Szóval, igen, az én történetemben már Sasamaru és Narasoma gyerekük is van, házasok is. Szóval van már gyűrűjük, és ugye itt az esküvőn hűséget fogadtak, amúgy is hűséget fogadtak, legelsőnek, mikor meglátták egymást, de amúgy is az esküvőn is hűséget fognak fogadni egymásnak a végsőkig, rosszban, halálban, mindenben, és ez igaz is, ez a hűség, mert Nara és Sasamaru az nagyon sokáig ki fognak tartani egymás mellett, még a halálig is, még az öregkorukban is, a végtelenig. Szóval annyira szeretik egymást Sasamaruval, hogy szinte együtt lélegeznek, együtt esznek, mindent majdnem együtt csinálnak. Persze Narasoma, az mondtam, hogy nasztár, de úgy nem... Jó, Sasamarusnél el fogja kísérni a koncertekre, de ő inkább a harcra, meg ilyesmire fókuszál az Inuyasha történetben, meg a Tessaigára, bár nem lesz neki szüksége arra se. Mert Nara mellett, mivel ilyen hatalmas démon királynő, meg lesz neki mindene igazából. Szóval olyan cuccai lesznek, hogy csak húha. Szóval igazából... És ugye Narasoma nem úgy kezeli a királyságába az alattvalóit, hogy te most szolga vagy, egyebek, hanem mint egy család. Ő a királynő, és igazából az élő halottak is az ő királyságában és a modern világban. Ugye az ő népe, ezt hozzátenném, az ő népe nem egy fajból fog, vagy a királysága nem egy fajból lesz származó, hanem ott ugye befogadja a szegényeket, árvákat, szóval nála minden lény megfordul, vagy démon inkább, úgy mondom. Szóval nem egységes törzs lesz, vagy nemzet, szóval ott mindenféle ízével lehet találkozni, de Nara az olyan királynő lesz, aki felnéznek rá, és szeretni fogják nagyon, és azért mondom, hogy a királyságban is nem az van, hogy királynő és egyebek, hanem nagy család, és az élő halottaknál is, mert Nara, ahogy mondtam, ugye esetlen és néha béna, és azért nem lesz tökéletes,
és pont Sasamaru is ezért fogja szeretni, mert különleges példány, vagyis személyisége. És ugye azt akartam mondani, hogy ugye ezért fogja Inutashino is szeretni a történetbe, mint a lányaként, vagyis majd nem a lánya, de olyan kapcsolat születik közöttük, hogy ilyen különleges apa-lánya kapcsolat, mert ugye Nara az árva, vagyis volt családja, mert nemes családból jött, ahogy mondtam, de árva lesz szegény, de majd elmondom az egész történetet, és a történet is hozzá tartozik, hogy azt mondtam, hogy 15 évig csináltam én ezt a történetet, de még mindig nincsen kész, az ekkora világot hogy tervezek meg egymagam. Nincsen kész, mert... Ja, mit akartam? Ugye most fogom tanulni a grafikust és mindent, Szóval ez a történet már 20 éves az enyém. Na igen, és ezért fogja Inutashino is szeretni. Igazából a különleges személyisége véget, és nem azért, mert csodaszép és nagyon erős, szóval végtelen ereje van, és halhatatlan, és egyebek, hanem igen. És ugye azt akartam mondani, közben megint elfelejtettem, hogy ja, és még a képességhez tartozik, mert most eszembe jutott, hogy tud olyat, hogy vagyis hogyha megcsapja a villám, meg ilyesmi, szóval a nagy feszültségű áramtól bármekkora lehet, nem hal meg, hanem igazából ilyen kisülése lesz, de nem lesz semmi baja. Ja, és még a Narának a személyiségéhez hozzátartozik az is, hogy hiperaktív, szóval energiabomba, nem lehet lelőni. És visszatérve úgy, hogy nem lesz semmi baj az áramtól, akkor tudja irányítani a ilyen földellemeket, tűzellemeket, vízellemeket, az ilyen mennyjellegű elemeket, és mindent tud irányítani, amit akar. Szóval azért mondom, végtelen hatalma van, mert kb. Minden varázslatot tud, és azért nem lehet legyőzni soha, mert igazából csak azért, mert nagyon jól képzett. És ugye nála erősebb lény nem fog születni, mert ő a világegyetem ura, vagyis ő a végén ilyen Isten lesz, vagyis igen, Istennő lesz, isteni képességekkel és egyebek. Szóval ilyen szuperlényről beszélünk, de szóval Narát pont ezért szereti mindenki, mert nem tökéletes, hanem esetlen, hiperaktív, energiabomba, megbízható, dilis, jóhumorú, de keményen oda csapad asztalra, ha valami nem tetszik neki, lázadó ugye, ha valami nem tetszik neki, azt nem fogja csinálni, megmondja a magáét, ha valakinek nem tetszik, ugye, és amiket még így elmondtam, hogy Narához képest mindenki megtalálja magát, vagyis Narával tud azonosulni, szóval neki már mindenféle barátja van, szóval jól tudja kezelni az ilyen barátokat, az ilyen, nem tudom miért megy arra a kamera, jaj, bocsánat. Szóval így a különféle személyiségeket jól fogja tudni kezelni, nagyon is. Szóval ő nem hódol be senkinek, úgy mondván, mert majd ezt sem elmondom a történetben, miért nem hódol be senkinek. Szóval, igen.
Szóval ezért fogja imádni nagyon Sasamaru is, mert különleges a személyisége, ami Rinnek, ami ugye Rin az kicsi, nem tud vele mit csinálni még akkor, és ugye úgy mondván, Rinben nem fogja megtalálni azt, amit keres. Persze ő is tudja meg minden, ártatlan. Persze a fiúk azok szeretik az ártatlan kislányokat. Nara is egy ártatlan kislány. Szóval nagyon jó tud kém lenni és hazudni is. De Sasamarunak soha nem hazudik, neki mindig az igazat mondja és őszinte vele. Még ha nem esik rossz, nem esik jó, de szóval ilyen Sasamaru inkább úgy mondván, hogy ahogy mondtam, hogy egymás nélkül nem tudnak meglenni, egymás nélkül nem lélegeznek, szóval egymás nélkül nem élnek Sasamaru meg Narashoma, annyira össze fognak szokni, szóval és ugye aki szeret Narashoma, ahhoz hűséges, nagyon sokáig, és csak igen, és a királyságában nagyon jó felépített királyság lesz, mert nem Nara fog királynősködni, vagy hogy mondjam, királynő, de úgy nem fog nagyon részt venni ebbe, hanem van neki minden kéme, szóval egy ilyen hálózata van. Az élőhalottoknál is van egy ilyen másodlagos vezető, aki Narának továbbítja a híreket, megbeszélik, egyébként közt Nara ott igen mond rá, akkor mehet, szóval ilyen másodlagos vezető. Akkor a királyságnál is van egy ilyen másodlagos vezető is, igazából mindenhol van egy másodlagos vezetője, szóval nagyon jó kémei vannak, akkor úgy mondom, de csak olyan társai lesznek, vagyis szövetségesei, aki tényleg megbízható, mert Narának mondtam, hogy van az a képessége, hogy nehezen fog megbízni a démonokba és emberekbe, mert ugye mindegy a démonokba és halandókba, mert eléggé kicsesznek majd vele. És ugye az elején ilyen félénk, szerény, egyebek. És ugye ezek a izé-bizé lázadó lesz, meg ilyesmi, ezek majd így később fognak felszínre kerülni, ezek a személyiségek. Szóval az a jó, hogy olyan a szerelmük Sasamarunak, vagy Narashomának, hogy mindig újat tanulnak egymástól, mindig újat tudnak meg a másikról, szóval mi ez a kamera? Szóval soha nem hűl ki a szerelmük, mert olyan erős kapcsolat van köztük, mert mindig van valami új benne. És ugye visszatérve a királyságához, hogy ugye csak a sok neki szövetséges lesz és megbízható emberre, és ugye majd a saját városát újra fogja egyszer építeni, és ott is lesz egy megbízható ember, aki irányítja a várost. Szóval aki lássa, hogy nem megbízható, és nem tiszta szívű és egyebek, az inkább nem is foglalkozik vele, otthagyja, nem fog vele szövetséget kötni, és igazából ellensége lesz csak. Mert ő ugye az emberi kapcsolatokban is jóval tapasztaltabb lesz. Szóval mindenben jóval tapasztaltabb, és ugye öregebb, szóval az öregebbek az mindig tapasztaltabbak, ahogy mondják. Szóval Inuta Shino is sokat fog tanulni Narától, mert Inuta Shino is tud Naráról, csak egyszer találkoztak kb. De majd elmondom a történetben.
Szóval nagyon sokat tanulnak ők is egymástól, és Nara teljesen majd el fog veszni, és a személyisége mindene, szóval egy ilyen üres szörny lesz, csúnya a szörny, és újra vissza kell hozni a tanításait és mindenét, és ugye pont a két ember fog neki ebbe segíteni számára, hogy úra Nara legyen. Egyik Kinutashino nagyon fontos személy számára, számára nagyon fontos személy, szóval nagyon is bánja, vagyis bánni fogja, mikor elveszti, vagy meghal, mert ő akkor nem ott van a Japánban, akkor el kell menni egy időre, akkor Sesshomarutól is el fog szakadni egy időre, akkor Sesshomaru az még... Akkor már összejönnek valamennyire Sesshomaruval, és nagyon bánni fogja, hogy Nara elmegy, de vissza fog jönni hozzá, mert az, aki szereti egymás két ember, ahogy szokták mondani, aki szereti egymás két ember, az egymás nélkül nem fog tudni meglenni. Szóval sokat gondolnak egymásra a távol létébe majd. Szóval igazából a személyiségét és ugye az életben pár dolog Naránál is meg fog változni, vagy életszemlélete, akkor úgy mondom. És tud főzni. Már Sesshomaruval főznek is együtt így az álmomba. Szóval igazából Nara tud főzni, de nem nagyon. Csak valamennyire tud főzni, szóval házias. Akkor úgy mondom. Attól függ, hogy harcos nő, és mindenki úgy lássa, hogy egy elkényeztetett pics, de nem az, mert nagy sztár lesz Kagoma világában is, mindenki ismerni fogja, és mert sztár lesz, meg az ő világában is, ott a középkori Japánban még nem, de hű marad magához, szóval ilyen hű karakter marad magához, hiába, hogy nagy sztár, nem akkor se fog a nyomás alatt és minden alatt elveszti Nara, azért mondom, hogy hű marad magához. Szóval, mint ahogy a legtöbb sztár el szokott veszni a nyomás alól és minden alól, Nara az nem fog elveszni a nyomás alól, mert bírja a nyomást, direkt ilyenre van kiképezve. És ugye mondom, hogy ugye főznek Sesshomaruval, nem tudom miért a tévét akarja a stabilizátorom követni. Igen. Akkor igen, főznek Nara és Sesshomaru egymással, vagyis Nara szeret főzni, vagyis kíváncsi természetű, és szeret főzni, ugye, és szeret úgy dolgokat kiróbálni. És ugye, amikor főz, akkor úgy főz, vagyis mikor főz, akkor úgy főz, mint valami boszorkány, vagyis káosz van a konyhába kb. Igen, és Sesshomaru is vele szokott főzni néha. Szóval amúgy meg nagyon finom kajákat tud főzni. Akkor vicces, a főzésből mindig valami vicces történik, vagy jó sikerült főzés szokott történni. Igen, van egy... Na igen, mivel béna narasóman, és ugye főznek, akkor megvágja magát, egyebek, szóval néha narasóma is esetlen, nem tökéletes, és szétszórt, még ha okos is, akkor lusta természetű, de mikor harc van, vagy valami van, akció van, akkor oda teszi magát rendesen. Szóval... Igen, akkor... Ja igen, álmomban van egy nagy kés, van egy nagy kés, ugye, amivel főz Nara és vágja fel a izébizéket, mikor főznek Sesshomaruval, mivel mindig megvágja vele a kezét, az ujját, mikor főznek.
Sasa Maru már a nagy kést nem meri a kezébe adni, mert mindig lesérül. Szóval Sasa Maru szokott inkább is segíteni ilyenekben, hogy felvágja a gyümölcsöket, vagy az ilyen hozzávalókat, mert szörnyű nézni a kilódását Narasomának a konyhába. Akkor igen, akkor ugye Narasoma jár interjúkja, mert ugye sztár, meg ilyesmi, meg ugye YouTube-ra is csinál videót. Igen, így a követőinek, meg minden, mert a követői már ha nem tudnak, vagyis nem tudnak róla, vagyis eltűnik, mert Nara szeret eltűnnegetni, még Sasa Marunál is, mikor Csutyiba elmegy, vagy valami, mert ő pont ehhez tartozik még, hogy ő kos és szabad, vagyis nagy szabadság igénye van. És ugye, hogyha ezt elveszik, azt a nagy szabadság igényét, hogy ő nem azt csinálhat, amit akar, és kóborolhat, és ilyesmi, bár ez meg fog szűnni, mikor Sasa Maruval újra találkoznak, meg ugye nem bírja sokáig Sasa Maru nélkül, szóval annyira szereti, hogy az már neki fáj. Szóval olyan, mint a békiója lenne. Szóval igen, Sasa Maru még néha, ugye Narának nem lehet ellenállni, mert szereti meg mindent. Néha még arra is rá szokta venni, hogy titokba táncoljanak, meg ilyesmi. Meg ugye segítsenek videóiba. Szóval igen, a követői is tudni fogják, hogy van neki egy pasia, de Sasa Maru úgy a sztár életében, vagyis a nem magány életében, hanem a civil életében, az ilyen sztár életében nem fog nagyon úgy részt venni benne, mert támogatja meg minden, de örül is neki, hogy ennyire tisztelik és egyebek szeretik a hangja véget és egyebek, mert ugye mondtam, hogy őszinte Narasoma személyisége, és ugye a dalok is, amikor ő sztár lesz, a dalok is úgy születtek meg neki, a szerelmes dalai is, hogy Sasa Maruról szólnak, vagyis a szerelmükről, és amit dalt az előad, vagy amit ír, az őszinte és saját lelke és érzéseiből jön létre. Szóval a legtöbb szerelmes dal is a emlékeiből fog íródni, Sasa Maru és Nara emlékeiből is. És visszatérve a sztársághoz, ugye mondtam, hogy popot is énekel, akkor rockot is, akkor pop-rockot is, akkor Narasoma tud hörögni, ilyen nagyon durván, mert ugye szörnyűteg, és azt amúgy is megvan ez a hörögős hangja. Szóval igen, tud ilyen durva koncerteket adni. Szóval na, azt ott a színpadon van, azokat az érzéseket nagyon jól tudja közvetíteni a emberek felé. És ugye ott és azért szeretik pont az emberek, vagyis az emberek azért fogják szeretni, mert ő nem egy hazug sztár, vagyis őszinte sztár. Szóval olyan, mint a Linkin Park énekese, hogy hívják? Chester, mikor a színpadon van, olyan őszinte ő is, és legendás. Szóval, igen. És ugye mondani akartam még itten, hogy ugye minden dalt énekel, kb. És ugye minden hangszeren tud játszani, de legjobban zongorán,
basszusgitáron, klasszikus gitáron, akkor hegedűn, azon a furolyán, akkor tud játszani azon a, tudjátok, az a furcsa hangszer Japánban, ami így ilyen hegedű izé van hozzá. Nem tudom milyen neve, de igen. Azon is tud játszani. Akkor ugyan Sasamaruval is titokban, otthon szoktak is együtt énekelni, mert Sasamarunak is gyönyörű szép hangja van. Amúgy. Csak úgy megsugom nektek. Szóval ő meg Sasamaru, tudjátok, azon amit le kell tenni asztalon, és ilyen ugyanilyen izéje van, mint a gitárnak. Ilyen és az ujjával így tudja így, nem tudom mit csinálni, így nem zongorázni rajta, hanem így. Na mindegy, ő Sasamaru azon fog tudni játszani, és ugye nagyon szép dalok születnek ebből, hogy egymásnak fognak énekelgetni, bár titokban, és ugye Nara az amúgy is szeret énekelni, szóval még ha Sasamarunak a mestere is lesz egy időre, akkor és oda fog költözni a Sasamaruhoz és Inutasunahoz, az ő lakásukba, mert ugye mondtam, hogy árva, akkor is úgy néha énekelget, hangszeren ott játszani fog, mikor szabad idejük van. Szóval azért mondom, hogy Inuyasha sem fog mellette soha unatkozni, és Sasamaru sem, mert mindig valami új dolgot hoz magával, és mutat nekik, amiért Narát nem lehet szeretni, vagyis nem lehet utálni. Persze vannak irigyek és utálói, nem azt mondom, ilyen nagyon erős ellenségei. Szóval, de visszatérve a szerelmükre, Sasamarunak és Narasomának, annyira erős szerelmük van, hogy ugye a végsőkig kitart, hogy már egymás szemébe néznek Nara és Sasamaru, már tudják mit akarnak egyből, vagyis Nara mit akar Sasamarutól, Sasamaru Narától, mert ugye az egyik külsőleg Sasamaru pont a kék szemét fogja szeretni benne, és a fekete hosszú haját, ami ilyen nagyon kócos, vagyis ilyen sűrű. Szóval úgy néz ki hátulról, mint a szénakazal kb. Még néha Sasamaru szokta kifésülni a haját, mikor nagyon kócos, mert ugye Nara is szereti birizgálni a hajakat, ez is fétise, hogy Sasamaru is engedi, hogy birizgálja a haját. És ugye Sasamaru szokta megkérni Narát, hogy csinálja meg a haját, mikor ilyen nem a páncéljában van, hanem ilyen kimonószerűségben. Akkor Nara szokott lenni a fodrásza is, vagyis mondjuk úgy, hogy meg szokta csinálni a haját. Szóval Nara ugye ugyanígy még nagyon szépen tud rajzolni, és még nagyon ért az ilyen festésethez, vagyis úgy értem, hogy az arcát ő szokott csinálni, ott a fellépésre megy, meg ilyesmi. Ugye a ruházat és kedvenc színe Narasomának fekete és piros, szóval ilyen sötét ruhákat szokott hordani. Nagyon ilyen világos színeket nem szereti egyáltalán. És nem azt mondom, hogy nincsenek ilyen extrém ruhái és ilyen klasszikus ruhái, de ő is szereti az ilyen kimonókat, meg ilyesmi. Néha Sasamarunak el szokta lopni a ruháját, igen, ami tetszik, kölcsönveszi, de visszaadja, szóval hogyha
Szóval mivel Naruto valamit elkér, az vigyáz is rá és vissza is adja épségbe. De mivel Sesshomarunak az illatát is szereti, és a ruháit is, Sesshomaru az hagyja, hogy hagy játszom vele, meg hagy viselje ő is az ő ruháit. Inkább ilyen aranyosnak és cukinek tartja ezt a dolgot. Akkor... igen, és... és Narashoma szereti a csokit. Szóval édességmániás, imádja a csokit, bár szereti a ráment is, a kedvenc kajája, az ilyen japán mindenség kajából és italokból is minden szeret. Szóval igen, Sesshomaru a csokival le tudja kenyerezni, ha valamit akar tőle. Meg ugye annyira szereti Sesshomaru át, hogy mindig visz neki virágot, mert tudja, hogy neki a piros rózsa a kedvence. És ugye, mint mondom, csak kicsit sokat info és eszembe kell jutnia. És ugye Narashomát azt csokival le lehet tenyerezni, meg az ilyen rámennel, meg az ilyen, amiket imád. És ugye, na, szóval igen, néha mondjuk úgy, hogy osztozkodik kaján, meg ilyesmi, mert Sesshomaruval azt is megoszta, mindent megoszt. Csak néha, nem mindig, de Sesshomaruval mindent megoszt, de mással nem mindig szokott mindent megosztani. Akkor igazából még mit akartam mondani? Gondolkodok. Szóval igazából Narashoma, aki lett a történet végén, neki köszönheti Sesshomarunak, amilyen ember lett, mert ura ő Nara lesz, vagyis önmaga lesz, az a Nara, aki régen volt, még nem veszett el. Szóval igazából Sesshomaru tudja, hogy milyen, vagyis tudja, hogy szegényt, hogy megkínozták régen és egyebek, és ugye úgy érzi, hogy akkor már segítenie kell rajta, szóval kiáll mellette, támogassa mindenbe. Ha például depis lesz, vagy szomorú, azonnal megy és megvigasztalja. Mindig ha valamiért, és olyan dolog van, hogy nem hisz magába valamiért, vagyis nem az, hogy nem hisz magába, hanem nehéz dolog, meg ilyesmi, akkor ő mindig ott van és bátorítja. Már nem adja fel soha Narát, de néha ő is, mondjuk úgy, hogy a kőszíve, nem is annyira kőszíve, hanem kicsikét ilyen, hogy mondják, vannak érzelmei, szóval ő is ilyen démon vagy ember. Szóval ő sem mindig van a toppon. És ugye Sesshomaru segít ebben, hogy bántorítja, akkor ott úgy megsérül, hogy ő nem tudja begyógyítani azonnal, mert azonnal tudja reagálni magát, akkor Sesshomaru megvédi az ellenségtől. Bár Narát azt nem kell, mert nem kell félteni, szóval nagyon is okos, meg minden. Szóval túljár az ellenséges eszén, bármilyen lehet az ellenség. Szóval nagyon jól tud beépülni ilyen szervezetekbe. Bármiben nagyon jól be tud épülni, szóval ő egy kiváló katona. Szóval igen,
Szóval ha megsérül, akkor mindig ő ápolgatta Sasamaru, vagyis. De ez fordítva is igaz volt, mikor Sasamarunak volt szüksége Narára, akkor mindig Nara is segített neki, és ott volt neki, soha nem adta magára. Szóval igazából sokat fog segíteni Narasomának a lelki állapotát is helyrehozni, mert támogassa, ott van neki. Szóval annyira szeretik egymást, hogy számíthatnak egymásra, őszinték egymással, nagyon megbízható mind a kettő, vagyis mondom, hogy úgy össze vannak kapcsolódva, hogy ha Nara messze van és szólítja Sasamaru, ő már hagyja és érzi, hogy Narának valami baja van, vagy segítségre van szüksége, és ez fordítva is igaz, hogyha Sasamarunak valami baja van, akkor azonnal rohan Narasoma is, és segít neki minden áron. Szóval ilyesmi. Szóval annyi, hogy egymásra néznek, és már tudják, mit akarnak egymásról, vagyis egymástól, szóval nem is akarnak, nem is kell hozzá beszélniük egymással. Szóval Narasoma, ha vidám, ha szomorú, ha mérges, egyebek, akkor ezt úgy Sasamaru érzi, és ugye, mivel mondtam, hogy nagyon jól tudja Sasamaru kezelni a Narasomának a személyiségét, így ugye mondtam, hogy szomorú és egyebek, így azonnal tudja, hogy mit kell tenni Narasomával. Szóval, ha nagyon összeveszik valakivel, és ugye Narasoma általában mindenkit meg akar ölni, aki nem tetszik neki. Ugye, mert ugye, ami mondtam, hogy ilyen mindenféle ereje van, akkor ilyen a vadász ösztön feltámad benne, és ellenség meg kell ölni, akivel nincsen jóba. És ugye Sasamaru, hogyha túl heves már a csata, szóval összeszólalkoznak, és Nara bántani akarja a másikat, akkor volt már olyan, hogy álmomban Sasamaru megfogta és elcipelte, hogy te azt nem bántod. Szóval le tudja azonnal nyugtatni Narasomát, és igazából nincs semmi baj utána. Szóval ennyire hallgat Narasoma ennyire hallgat Sasamarura, hogy ha mondja, hogy állj le, vagyis fekszik, mint ahogy Kagoma Inuyasának, akkor Nara az nyugodt és nem szól, hanem csak ott áll mellette, és oké. És akkor morog, vagyis magába morog, de majd megnyugszik, úgy van vele Sasamaru, vagyis hagy morogjon, majd meg békél. Kb. Szóval igen, azért mondom, hogy ja, és igen, Narának legendás, mivel Nara nagyon erős fizikumú, szóval egy vonatot is el tud húzni, hajót is fel tud emelni, szóval ilyen több tonna súlyokat tud felemelni. És igen, olyan pofon tud adni, hogy amarra mész el tőle, kb. És olyan horgai vannak, ilyen bal horgai, hogy elmegy a lelked amarra a túlvilágba, a túlvilágon is át. Szóval olyan jobb horgai vannak, szóval az nem kell neki különleges harci technikák igazából. Mert Nara az nagyon régebben, mikor rossz élete volt, akkor nagyon sokat verekedett, szóval ő az utcán nevelkedett egy kicsikét, de majd elmondom a történetbe.
Szóval igen, ő lenne Nara, akit Tik, szóval nagyon sokat köszönhet Nara Sasamarunak, és fordítva is igaz, mert Sasamaru is Narának, mert mindig ott volt mellette kiskora óta Sasamarunak. Szóval képes lennétek Tik elválasztani egymástól ezt a két szép karaktert, ezt a szép szerelmet egymástól, akik még én is sokat köszönhetek az életbe tőlük, mert mikor én is valami nem sikerült az életben, vagy nagyon depis voltam, vagy meghalt valaki, meg egyebek, akkor ők segítettek a nehezén, és egyebek. Nekem is, még ha nem igaziak, és itt születnek, és a tudat alattim csinálja ezeket, de mégis olyan igazi álmok, olyan igaz álmok, hogy mint itt ülök előttetek, vagy mint itt a világ létezik kb. Szóval igen. Szóval már házasok Sasamaru és Narasaoma, és van két szép gyerekük is. Szóval ha egyszer valami mégis történne Narasaomával és Sasamaruval, akkor ők vennék át a királyságot és mindent a világegyetemben, amit Nara irányít. És ugye Starnak, mivel Nara a sztárságot soha nem fogja feladni, mondjuk úgy, hogy ugye ami itt van neki Sziópata problémája, és ugye mondtam, hogy a dalok úgy születnek nála, hogy érzelmekből, vagyis emlékekből és valódi érzelmekből. Szóval Nara az olyan neki, az a sztárság, mintha, mint a, hogy szokták mondani, mint ilyen rehabilitáció lenne számára, szóval a rangok is imádják nagyon és kitartanak örökké mellette. Igen, vannak emberi rangói is, démon rangói is, mindenféle rangója. És ugye Narasaoma ezt még meg nem hal, vagy valami nem lesz vele, de mondtam, hogy halhatatlan Narasaoma, és Sasamaru is az lesz. Szóval addig fogja folytatni ezt. Szóval ez is sokat segített a Narasaoma fejlődésében, a sztárság és a rangok és a sok megbízható ember és szövetséges és barátok, de a legfőbb, akik segítettek rajta, amikor árva volt és nagyon elveszett és egyebek, akkor Sasamaru volt és Inutashino, és így a többiek. Rin is hozzájárult ehhez, hogy segített egy kicsit neki, mert Nara nem fogja szeretni a gyerekeket egyáltalán, mert van egy pár rossz élménye. De Rin által is sokat fog tanulni, nem csak Sasamaru, hanem ő is, mert ugye nagyon jó barátok lesznek. Mert valamiért Nara nem szereti a gyerekeket, de azért megvan velük és nagyon ért hozzájuk. Szóval Rinnel nagyon jó barátnők lesznek. Akkor ugye mondtam, hogy Inuyashára is sokat vigyázott kiskorában és egyebek, akkor Inuyashával is nagyon jó havarok, akkor úgy mondom. És Kagomét is nagyon jó meg lesznek egymással, szóval mindenki megvan mindenkivel. Szóval szóval mindenki megvan mindenkivel, senki nem fogja utálni. Sango is szeretni fogja, Shippo is, akkor Yakan is, az a Ló is, az a hogy hívják, Ahun, meg a másik, akkor Kiraya is, Miruko Sangóval is jó el lesz. Akkor igen, Narakóval, hát
Narako fél tőle, mert ugye mondtam, hogy neki ennyi valakit elpusztítani, így elpöcköli kb. Szóval Narako azt nem meri megtámadni Narát, még ha Sesshomaruval harcba állnak. Szóval Narakoval így nem jönnek ki túlságosan jó, de Nara nem foglalkozik vele, mert nem jelent neki veszélyt, vagy hogy mondjam. És ugye... Szóval... Mit akartam mondani? Szóval nincs olyan ellenség a Narának, akit nem tudna legyőzni. És nem tudja senki legyőzni, mert ilyen... Vagyis Narának még pont a fizikához tartozik, a fizikai testi képességeihez, hogy csak méreggel lehet ártani neki, de nem akármilyen méreggel, hanem ilyen erős mérgekkel, de akkor sem lesz igazából semmi baja, mert neki olyan belső szervezete van, ami bármit túlél, bármilyen vírust, egyebek, és bármilyen mérget. Szóval kicsit legyengíti, meg egyebek, de semmi baja nem lesz. Még ha belső vérzése is van, és elszúrnak rajta egy kardot, az agyán, vagy bárhol lelövik. De igen, a lövedékről jött eszembe, hogy Nara a lövedéket, hogyha szétlövik bármilyen fegyverrel, akkor ez így kidobja így a bőre, meg minden a lövedéket. Szóval reagálódik azonnal. És ugye a támadások, bármilyen támadást bevethetnek ellen, a Rashomon ellen nem használ, mert ugyanúgy nem lesz semmi baja tőle, vagy azonnal reagálódik. Szóval, ha teljesen széttancsírozzák, meg ilyesmi, a Rashomát akkor is újra ugyanilyen emberi, vagyis démon alakba visszaváltozik. Szóval neki ilyen nagyon erős belső immunrendszerje van, vagy adatcseréje. Pont azért, mert sok minden démon genetika megtalálható benne, és azért fognak rajta kísérletezni, majd kísérletezni is fognak rajta pont ezért, mert ő, amit megkarmolja egy vámpír, vagy nem megkarmolja valami, vagy megharapja valami, akkor az ő szervezete azonnal így bekódolja, vagyis így felfalja a szervezete és beépíti magának. Szóval igazából ugyanígy van ilyen különféle varázslatokkal is, és ilyen kardcsapásokkal, hogy így ugyanúgy bekebelezi magának, és azt vissza tudja társítani az ellenségre, vagy lőni. Szóval így kb. Bármit csináltak vele, neki a szervezete azonnal reagálódik, és nem lesz semmi baja, mert azonnal vissza áll a rendes kerékvágásba. Szóval ő ilyen hatalmas lény, hogy igaz, lettem volna erről a Nara és Sesshomaru kapcsolatról beszélni nektek, mert még jutott eszembe sok minden. És tegnap előtt volt egy olyan álmom, amit mondott Inutashi nagyon szép mondatot Narashomának, amire nem emlékszek, de valami olyan volt a lényege, hogy ha nem lennél te a világon, vagy nem jöttél volna a családba, akkor ami most született, az nem lett, vagyis nem lett volna az, ami most van, és egy nagyon értékes ember vagy a világ számára. Valami ilyesmi volt a lényege. És tegnap Sesshomaruval azt álmodtam, hogy Narashoma valamiért el akart menni az álomba, mindegy, valami akció volt megint, és ott volt Sesshomaru is, és így
Rendesen az álomba, hogy el akart menni Narasóba, így megfogta a Sasamaru, és így visszahúzta, hogy ne menjen el, mert ugye félti, és imádja, és szereti, ahogy megmondtam. Szóval olyan kapcsolatuk van, ami a szerelem fogalmát, vagyis a jó szerelem fogalmát, az így kimeríti, szóval ilyen... Szóval nagyon tiszteli Narasoma Sasamarut, szóval ha pszichopata is, pszichopatává is változik Narasoma, akkor Sasamarut nem képes bántani, mert nagyon szereti. Hihetetlen, és mindjárt sírok is. Igen, már előbb egy kicsit sírtam, mert láttam egy nagyon cuki videót Szabó Kititől, az a szakításról szólt, és át tudom érezni, amit mond. Szóval visszatérve, Narasoma nagyon tiszteli Sasamarut, úgyhogy nem ismeri bántani, még ha pszichopata is, és egyebek. Szóval igazából ott viccesen beszól neki Sasamaru, nem komolyan, mert ők nem veszek nekik komolyan, csak így csipkelődnek egymással. Akkor így meg szokta így ütögetni, de így cukin, szóval nem az a dur egy nagyot, hanem így cukin. Sasamaru sem bántja, vagyis nem így bírja bántani, mert annyira szereti Narasomát. Szóval valami hihetetlen szerelem van köztük, amit még szerintem ember se látott, és se démon, semmilyen lény köztük. Szóval vagyis ott a Narának nem lett volna a Sasamaru és a többi barátja és egyebek, mert nem voltak barátai régen, teljesen egymagára szorult, akkor még mindig lehet, hogy a sülyeztőbe lenne, és nem önmaga, vagyis a régi Nara, aki el fog veszni. És ugye Inutashino is, ugye mondtam, hogy nagyon jó kapcsolat van köztük. És Sasamaru visszatérve és nagyon kapcsolatára, Sasamaru pont, hogy mondjam, nagyon támogatják egymást, tisztelik egymást, egymásban nagyon hisznek, és minden, ami mondtam, hogy a szerelemhez köze van, jó szerelemhez. És ugye... Mit akartam mondani? És elfelejtettem. És ugye... Igen, Sasamaru, vagyis Narasoma, ha nem lenne... Akartam mondani? Szóval mindegy, majd visszatérek rá, ha eszembe jut. Szóval visszatérve Inutashino-ra, ja igen, azt akartam mondani, és eszembe is jutott Narasoma meg Sasamaru közt, vagyis Sasamaru megtalálja a lelkitársát, a társát, a barátját, mert Nara ilyen baráti kapcsolat is van köztük, nem csak szerelmi, szóval a szerelemben úgy barát is. Akkor igazából a lelkitársát, aki örök életre együtt maradnak, vagyis... Szóval a Sasamaru mindent megtanál, amit keres egy nőbe, vagyis Sasamaru, vagy Narasoma által, és mit akartam mondani? És ugye Narasoma is megtalálja, mert Narasomának már sok pasia lesz, vagy van pasia, vagyis annyira szép Narasoma, és ellenállhatatlan, hogy igazából minden pasi akarja magának, és Nara nem minden pasit fogad el, vagyis úgy mondván, hogy nehéz eset.
Csak aki tényleg megtalálja a közös hangot és a szerelmet, meg az ilyesmi, szóval Sasamaru lesz az egyetlen szerelme és utolsó szerelme. Bár igen, ahogy mondtam, Narát azt mindig mindenki szeretné majd magának, de Nara csak Sasamaru hűséges az idő végezetéig senki máshoz. Szóval igen. Szóval ott a Narasomától elveszítek Sasamarut, már megint le fog csúszni, mint régen. Mert ugye Narasoma nem bír Sasamaru nélkül létezni, mert annyira szereti. És Sasamaru is ugye nagyon is szeretni fogja, amit ugye képvisel az értékeket, mind külsőleg, mind belsőleg. Szóval ő egy nagyon értékes ember lesz a világnak, és a animébe, vagyis az lenne az animébe. Közben, bocsánat, dörög itt a ég, szóval esni fog, igen. És ugye Inutashi no is pont ezért fogja nagyon szeretni Narát, mert ugyanúgy megtalálja a barátját, igazából a barátját, a legjobb barátját. Hát Nara nagyon szereti a Sakét, akkor igen, szeret berúgni Nara, mert imádja a Sakét, de akkor is olyan biztosan rúgik be, szóval ilyen humorzsák Narasoma mindig is ilyen humorzsák marad, szóval sokat lehet vele majd nevetni. Ugye... Szóval vannak ilyen nagyon vicces történetek Inutashi no-val és Sasamaruval, mikor berúgnak, de akkor is Inutashi no nem fog többet érezni iránta, mint Izao iránt, meg a Sasamarunak az anyja iránt, hanem ilyen igazából nagyon jó apa-lánya kapcsolat lesz, de ugyanúgy Inutashi no megtalálja a barátot benne, és úgy ennyi igazából. Szóval nagyon jó szövetségesek lesznek, vagy hogy mondjam. Nagyon jó barátság lesz belőle. És igen, mivel Narát is nagyon meg fogja viselni az Inutashi no elvesztése, vagyis mikor meghal, és pont akkor fog majd visszatérni Japánba, mikor meghal. És ugye, mivel sok titkot őriz Nara, ugye Inutashi no mondta, amit nem akart elmondani Inuyashának és Sasamarunak, azt Nara őrzi, és majd Narának kell elmondania. És ugye... Szóval szövetségese a Myogának is, meg a Kovácsnak is, hogy hívják azt a Kovácsot? Bocsánat, a nevekkel egy kicsikét zűrbe vagyok. Azt hiszem Totoszájjal, igen, Totoszájjal. Még Totoszáj tanul is tőle kovácsolás, mert Nara ugye tud kovácsolni. Saját maga csinálja a ruháját és mindenét. Szóval nagyon jó szövetségesek lesznek vele is. Akkor... Szóval... Narasoma még ugye... nem mondtam el, hogy ugye... Ha valaki így megkötözést, így simogassa az arcát, szóval amikor olyan bajba kerül és elfogják és... Simogassák, meg ilyesmi, itt az arcát ugye, ahogy szokták a filmekben is a rablók, amikor egy szép nőt elfognak és maguknak akarják, akkor Nara az ugye most nem fél semmitől és senkitől, szóval igazából ne dugjátok oda a kezeteket és semmiteket Narához, az arcához, mert leharapja, nagyon erős harapása van. És a harapá, vagyis itt a foga, neki is van ilyen fogai,
És ugye Narasoma nagyon erős harapása van, szóval így leharapja a kezedet és kiharap egy ilyen nagy darabot kb. Belőle. Mert ugye zombi és ez benne van a vérében, hogy harapni. És ugye ilyen mérget tud kiereszteni a fogaiból, hogy mindenféle mérget, amit el tudtok képzelni. Mert Narának a belső anyagcseréje, vagy hogy mondjam, az olyan erős, hogy már olyan erős a belső anyagcseréje és mindene, hogy már Nara saját maga fogja előállítani az ilyen ellenszereket és a mérgeket, amit ő ki tud így engedni az ellenségre, vagyis harapással, karmolással és egyéb módon. És ugye Narát az ugye mondtam, hogy méreggel lehet kicsikét így elkárdítani vagy megbolondítani, de igazából nem sokáig, mert Nara az olyan erős a szervezete, hogy az beépíti saját magának kb. És ugye mit akartam mondani? Ja igen, és Narasoma ugye Narasomának lesz egy ilyen élő halottaknál még ott lesz és tölti az időt, és ugye mióta oda fog kerülni a Inutasinő családhoz, akkor ugye nagyon össze fognak szokni Sasamaruval, és mondtam, hogy akkor fog már, mikor Sasamaru már érett korba lesz, akkor fognak elkezdeni ez a szerelem mizéria köztük. És Sasamaru ugye, hogyha egyszer Naranak el kell mennie, és nem fog elbúcsúzni tőle, szóval Sasamaru nagyon szomorú lesz, hogy Nara ott hagyta meg mindent, de akkor is szeretni fogja sokáig, és ugye újra egymásra fognak találni. Szóval a szerelmük soha nem fog kilangyulni, vagy ilyesmi. Nagyon szenvedélyes szerelmük van, ahogy mondtam. Szóval Sasamaru írni fogja neki a leveleket, ilyesmi, vagy merre vagy Narám, mikor jössz vissza, meg ilyesmi. Szóval Nara az meg fogja kapni azokat a leveleket, de majd ezért is fog majd visszamenni hozzá. Vagyis azért megkapja a leveleket, és ugye nem ezért fog visszamenni hozzá, hanem azért, mert ő egymásnak teremtették a égiek. Akkor úgy mondom. És akkor... mit akartam mondani? Ja, igen, és Narasomának lesz egy ilyen orvosa, egy halott orvosa, orvos barátja, aki egy kicsikét gyengébb, mint ő. Akkor... Szóval az orvos barát az nagyon okos, mert minden betegséghez ért, és minden lényhez, minden külső sebhez, vagyis sebhez és belső betegségekhez és minden, szóval ő egy igazi gyógyító, nagy hírű gyógyító, nem csak a alvilágban gyógyít, hanem a világon mindenhol, szóval annyira fejlett gyógyítója lesz, akkor igazából nagyon jól ért a vírusokhoz, meg az ilyesmikhez. Szóval, ami egy szuper orvoshoz kell, ő az mindent tud, az a gyógyító. De igen, Nara akkor ő is fogja tanulni a gyógyítást, vagyis ő is fog érteni a gyógyításhoz, de igazából minden tanul is meg fog tudni gyógyítani, a sebeket ellátni, belső sebeket, még ilyesmi, de azért nem olyan nagyon tapasztalt a gyógyításban, de azért ott, ha neki kell megmenteni egy személyt, akkor nem fog az meghalni, szóval meg tudja gyógyítani úgy. Szóval még Nara ért a gyógyításhoz is. Igen, és
Narának a vára körül, vagy a vára az olyan elit vár, vagyis igazából úgy kell elképzelni, olyan kifejlett rendszere van a királyságának, hogy a várra van egy ilyen védőpajzs a vára körül, amit csak ő tud lebontani, senki más nem tudja szétlőni, meg a pajzsot nem, vagyis ilyen, hogy mondják, nem aktiválni, hanem ilyen pont az ellenkezője, hanem így eltüntetni azt a pajzsot, mert csak olyan erős Narának a hatalma, hogy csak ő tudja levenni ezt a pajzsot, szóval a királyságban senki nem tud úgy behatolni, vagyis elpusztítani azt a királyságot. Meg neki olyan erős élőhalott serege van Narasóvának, hogy mindig fölénybe van, bármilyen csatába, bár csak néha szokott ilyen nagy seregekkel háborúzni, mert ottan ő birodalmában, vagyis a modern világban ottan igazából mindenki fél tőle is tiszteli és egyebek, szóval senki nem meri megtámadni. Ha meg megtámadja, akkor neki halál fia, kb. Szóval az élő halottai bármennyit elő tud hívni, mert ugye minden nap hal meg valaki a világba, és ugye Narához fog kerülni az alvilágba, szóval ott jönnek, mennek a halottak, és a különféle lények. Szóval igazából elit serege van Narasómának, szóval azok nem halnak meg, bármit lehet azokkal is csinálni, felrobbantani őket és bármi, azonnal reagálódnak, szóval ilyen halhatatlan serege van, akkor úgy mondom. Akkor Narasómának ugye, Narasómá akkor tud vezetni, bármit tud vezetni, autót, van is neki egy ilyen Transformers autója, egy ilyen fekete Mustang, piros csíkokkal. Akkor igen, van neki, akkor tud vezetni bármit, repülőt, hajót, szóval bármit tud vezetni, amit akarsz. Szóval ő igen ért a vezetéshez. Akkor neki olyan lényei vannak, szinte bármilyen lényet tud előhívni. Van is neki két hűséges sárkánya, egyik ilyen csontszerű sárkány, a másik az ilyen, inkább ilyen lávas sárkány, mint a Vobba van, csak nem ugyanolyan, de olyasmiféle sárkánya van, és azok is nagyon erős sárkányok, azokat se lehet úgy megölni. Szóval Narának igazából egy halhatatlan birodalma van. És ugye van neki egy lova is, egy ilyen élőhalott lova, egy ilyen fekete és piros. Majd mutatok róla képet. Amit előszeretettel használ, ugye ott a távolra megy, meg ilyesmi. Szóval igen, ért az állatok nyelvén is, szóval megérti őket, és nagyon jól tud némákkal és süketekkel így mutogatni, vagyis így kézzel szavalni, vagy hogy mondják. Még Sasamaru is érteni fogja az ilyen kézi jeleit, szóval azt is meg fogja tanulni Sasamaru. Akkor ugye mivel Nara mondtam, hogy nagyon sokféle állattá át tud változni, de legfőképpen a sárkányt szereti használni, és ugye tudja a méretét váltogatni. Szóval így pont ez véget lesz ilyen szárnyai, szarvai és egy ilyen csontfarka, mert
Hát igen. Szóval ő a sárkán átuvádon, és őt azt szokta használni legtöbbet, szóval a lényeit úgy nem nagyon szokta, csak ott a nagyobb muszáj. Szóval igazából Nara az a ilyen nagyon elit katona. Akkor Narának van olyan képessége, amit még nem mondtam el, hogy ha levágják a kezét, vagyis mondom a széntancsírozzák, levágják a kezét bármiért, egyebek, akkor neki azonnal visszanől, és szóval bármire visszanől, amit levágnak neki. És igen, nagyon hajlékony, azt hozzáteszem, hogy nagyon hajlékony, ugye ez is egy nagyon jó képesség van, nagyon hajlékony, de jó van, nem azért hajlékony, mert ez is egy képessége lesz, hanem azért, mert sokat ugye táncol, meg ilyesmi, és azért lesz hajlékony. Akkor igazából le tudja szedni a kezét, vissza tudja tenni magának, a csontvázát is úgy tudja változtatni, ahogy akarja. Szóval Nara az már lassan 2000 éves lesz élő halottként, még több is lehet Sasamaruval, mert ugye Sasamaru az tudjuk, hogy 400 éves, Nara az lehet, hogy még kevesebb és nem 2000 éves. Még azt igazából nem találtam ki, hogy Nara hány éves, de Narának a szerelme, meg Sasamarunak a szerelme már akkor fog majd nagyon későn elkezdődni, mikor Sasamaru már a úgymond férfi korba lép, vagyis mikor már fiúvá válik, akkor úgy mondom. Szóval ez egy nagyon szép szerelem lesz közöttük. És ugye Narashoma kiváló a királyság irányításába, kiváló a harci hadipar technikákban, akkor Narashoma igazából majdnem mindenben kiváló, csak nem tökéletes, mert Narashoma egy kicsikét ilyen fiúsabb karakter, de nőiesen öltözik, csak neki egy kicsikét ilyen fiúsabb személyisége van. Szóval extravagáns személy, akkor úgy mondom. De pont ezért, mert Narashoma az ilyen vadtermészetű és, hogy mondják, fúria. Szóval vagyis Sasamaru ezt jól tudja irányítani, vagyis kompizálni. Szóval pont ezért fogja szeretni Sasamaru Narashomát, mert ő ugye Narashomának mindig azt nyomták az ő világukból, tökéletesség, de Narashomának a világában nem fontos a tökéletesség. Narashoma mindenkit úgy fogad el, ahogy van. Szóval ő nem vágyik a tökéletességre, és nem is akar tökéletes világot teremteni. És azért fogják szeretni, mert nem tökéletes. Mármint személyileg. Külsőleg tökéletes, de személyileg nem. És pont ezért fogja Sasamaru szeretni, amilyen Nara és amilyen értéket visel. És ugye közben mondani akarom, közben
Közben Narasolma kiváló sztár, ugye mondtam, mert nagyon szép hangja van, és ugye ott olyan érzelmeket tud átadni, hogy fú, szóval nagyon nagy bulikat tud csapni koncerteken, és nagyon jó képeket tud csinálni. Szóval igazából ugyanúgy van egy producer, van egy ilyen, hogy mondják, nem producere, hanem sztároknak mi szokott lenni? Ó, elfelejtettem. Ó, Ponzora, na, van egy ilyen Ponzora, akivel nagyon jó el vannak megint, és együtt beszélik át, hogy milyen legyen a fellépések, a kép, meg ilyesmi. Szóval nagyon változatos személyiség ebben is a sztárságban, és ezért fogják szeretni, hogy őszinte, tiszta, és ő nem egy ilyen kamusztár, hanem ő magát fogja adni, és rendkívül, és ő azért lesz ilyen hatalmas sztár a világban. Akkor ugye mit nem mondtam el? Közben gondolkodok, akkor Narasolma akkor igen, ugye Narasolma az később fog sztár lenni, vagyis szép lassacskán fog sztár lenni, mert ugye az ő világában már akkor kezdett ismert lenni, mikor jöttek sötét korszaka. Csak ugye, mivel a király mindent megakadályozott, hogy teljesen eltűnjön és megölje Narasolmát, vagyis inkább, mivel nem tudta, Narasolma nagyon akkor is már okos volt és fejlett, akkor nem tudta elpusztítani, mert mindig túljárt az ellenséges eszén, és mindig is túl fog járni az ellenség eszén. Szóval a lelkét próbálta inkább elpusztítani Narának a király, szóval akkor muszáj volt így visszavonulni a sztárságtól. Szóval majd, mikor már rendben jön az élete és minden, akkor fog ő megint sztár lenni, vagy visszajönni a sztár életbe. Szóval igazából attól függ, hogy nemes családból fog származni, mint Sasamaru, hiába lesz családja, semmibe fogják venni, úgy fognak vele bánni, mint a kutyával kb. Szóval Narasolmának igazából mégis van családja, de mégse lesz családja, mert árva lesz. Szóval akiket mondtam, ők lesznek a családja. És ugye közben gondolkodok még mindig. Szóval elfelejtettem. Szóval igazából mindenki szeretni fogja őt, vagy a karakterét, mert mindenki tud vele azonosulni Narasolmával, mert ő már annyi rosszat tapasztalt az életbe, meg hát igazából jót is, de több rosszat, amit tudjátok, amit szoktak mondani, hogy ami nem pusztít el, az erősít, és ez így igaz. Narasolmára is igaz, hogy a Sasamaru mellett is a végsőkig ki fog tartani. Ha valamit akar Narasolma, akkor mindig eléri a célját, soha nem adja fel, küzd érte. És ugye ezért mondom, hogy Sasamarunak fontos ember lesz Narasolma, mert nagyon sokat fog tőle tanulni, de ami most van történet, vagyis ami létezik már történet, Inuyasha történet, ugyanígy menni fog a sorozat, vagyis ugyanígy
menne a sorozat tovább, csak egy kicsit újítanánk, vagyis én újítanák rajta, és új karaktereket tennénk bele. Szóval azért mondom, hogy én már a 20 éve ezt a folytatást megálmodtam, és még mindig is álmodom tovább. Szóval már én is itt tartok, hogy mindenkinek gyereke van kb. De szerintem ez lenne az optimális folytatás nekik. Szóval igazából Narasomának a gyerekeiről szólnának a történet, Inuyasának a gyerekéről ugyanígy. Szóval én ezt már megálmodtam, és ezért mindegy, ezt már nem vágom bele, azt majd belevágom. És szóval még Mirukónak és Sangónak a gyerekeivel is jó el van. Az ő gyerekei, szóval igazából nagyon jól meg lesznek, szóval örök ilyen hűséges barátok lesznek, megint csak Narasomának és Sesshomarunak a gyerekei, és ugye Inuyasának a gyerekei nagyon ilyen hűséges barátok lesznek. Szóval igazából még a Sangónak a gyerekei is, és Inuyasának a gyerekei is, szóval Rinnek is a gyerekei is, ami majd nem Sesshomaruval lenne, hanem egy hozzávaló valakivel. Nagyon szeretni fogják Narasomát, mert megtalálják a közös hangot, még Narasoma segít is, vagyis segít fejlődni Inuyasának a gyerekének, így harcba. Szóval igazából itt már a főszerep ugyanúgy a gyerekeké lenne, meg igazából az én történetemben is. Szóval Nara az olyan karakter, az mindenki számára egy örök kedvenc karakter. Szóval igazából szerintem én mindent elmondtam, és ez szerint döntsetek majd ti is a sorozat sorsáról, mert kár veszni egy ilyen értékes karaktert, és egy ilyen értékes szerelmet, és egy ilyen családot, aki a világon mindenki tud mindenki tud erőt kovácsolni Narasomából, és egyebek. Szóval Narasoma mindenki magához közel érezheti, vagy Narasomát mindenki magához közel érezheti, és egy végtelen kedvenc karakter és aranyos karakter, még ha kicsit ilyen horrorisztikus és kicsit dilinós, de pont az a jó, hogy Sesshomaru, mivel annyira szereti és tiszteli és minden, szóval Sesshomaruval soha nem beszél csúnyán, soha nem bántja, csak így néha megpenkeli egy kicsikét, és tiszteli nagyon, és ilyen biztosan szól be, vagyis így biztosan bizélnek egymással, oltogassák egymást, meg szítják meg egymást, és ugye kihordja nadrágot náluk, csak is Sesshomaru, de mikor mondjuk úgy, hogy kettesben vannak és otthon vannak, de inkább kettesben vannak, akkor Nara a főnök, mert ugye ő az erősebbik. Mikor másokkal van,
vannak, és nem kettesbe, akkor Sasamaru a főnök természetesen. De igazából Nara egy nagyon tündéri karakter, és mit akartam mondani? És ugye általában, vagyis Narashoma még kicsikét fél is Sasamaru-tól, mert ha valami ostobaságot csinál, akkor Sasamaru persze, hogy leszídja, és meg is kenni a Sininarát, mert budjant, és vannak olyan dolgai, amit nem kell csinálnia. Szóval még Sasamaru fogja a jó útra téríteni, mikor valami nagyon rosszat csinál. Szóval még Narashoma tart is egy kicsikét Sasamaru-tól. Bár Sasamaru soha nem bántotta Narashomát, és nem is fogja, csak igazából megszítja, keményen néha. És ugye Narashoma nagyon hallgat Sasamaru-ra. Szóval igazából egy kicsikét a kapcsolatuk is nem csak barátailag is megtalálják egymást, hanem igazából majdnem van ilyen kicsi kapcsolat, hogy apa és lánya lenne. Mert néha Nara ilyen gyerekesen tud viselkedni, attól függ, hogy rohadt menő karakter, és egy kicsikét ilyen igazából menő karakter, attól függ, hogy kicsikét hogy mondjam, ilyen szelebódi karakter. Szóval ő egy ilyen mégis menő karakter, hogyha valaki ránéz külsőleg, meg így titoktassa a hatalmát, akkor igen, mondja, hogy azt a, nem mondom a csúnya szót, K, nem semmi nőszemély és egyebek. Szóval Nara már igazából ő egy veterán lassan, és Sasamaru is veterán lesz vele együtt, mert már úgy kezdenek öregedni elfele. Bár nem öregek, mert mindig szerethető karakter lesz mind a kettő. De igen, Nara szereti még a fast-hozni Sasamaru-ra, de Sasamaru is Narára. Szóval ha Nara az aggódósabb, szóval ott már valami olyan történik Sasamaru-val, ami nagyon nem jó, hogy ilyesmi, akkor Nara már szinte szétaggódja magát, hogy Sasamaru-nak valami baja van. És ugye Sasamaru is ilyen, hogy annyira szereti Narát, hogyha valami olyan történik vele, hogy nagyon megsérül, és a halálában kb. Narashoma, bár néha megjátsza, mert szereti néha cseszegetni Sasamaru-t, de ilyen cukint cseszegetni, akkor Sasamaru szétaggódja ő is magát Narashoma véget. Szóval így szeretnek így egymással incselkedni, vagy így kötekedni. Szóval ezért mondom, hogy nagyon forró és szenvedélyes szerelmük van, mert soha nem alszik ki. És igen, mindig... Ja, és igen, ugye Nara azt mondtam, hogy szereti a szakét, és ugye Sasamaru-ban is szoktak így inni néha, szóval ilyen randikat tartani, szóval így elmennek mindig randizni, hogyha van idejes Narashomának, és Sasamaru mindig szereti
meglepni ilyen, amit szeret Narasolma, csokival, vagy ilyen rózsával, vagy akármivel. Narasolma mindig örül neki, meg néha még el is érzékül Sasamarun, hogy milyen cuki. Szóval igen, Narasolma mégis együtt tud érezni, és van lelke, szóval ő is tud sírni, mikor kell, csak ő nem nyilvánosan csinálja azt mikor szomorú és sír, akkor nem nyilvánosan csinálja, hanem inkább így kicsikét elbújva, vagy így elszaporálódik. Csak úgy Narasolma Sasamarunak mutassa ki igazán az érzéseit, meg aki nagyon fontos számára. Szóval nem mindenkinek mutassa ki a valódi énjét. Szóval Sasamaru fogja Narasolmát a legjobban ismerni mindenki között. Szóval igen, mikor nem tudok beszélni. Inuyashának a másik barátnője, Kigimo meghal, akkor is ugye Narasolma azt érezni fogja, már nincsen ottan, de érezni fogja, és ugye mivel ő ilyen nagyon szomorú dolgokon besír, vagyis van lelke és így sír meg minden, szóval azt szoktam mondani, hogy belemegy valami belement a szemembe. Szóval neki is valahol van lelke és együttérző, attól függ, hogy kőszívű néha. Szóval, és imádja az állatokat, ugye? Ugye a legnagyobb félelme, vagy amitől fél Narasolma, az a kígyó. Szóval a kígyókat utálja, nagyon is fél tőlük, mert van rossz emléke. Szóval retteg tőlük a kígyóktól Narasolma. Szóval ha lát egy kígyót, akkor elfut tőle kb. Szóval nagyon fél tőle a kígyóktól, az az egyik félelme. Szóval néha Sasamaru nyakába szokott ugrani, meg ő hátra mögé bújik, hogyha valamitől fél. Szóval Sasamaru a védelmezője, vagyis védő angyala. Akkor úgy mondom, Sasamarunak meg Nara a védő angyala. De Narasolma az mindenkinek a védő angyala lesz, vagyis számára mindenkinek a védő angyala. Akkor ugye Narasolma, mivel nagyon rossz életet élt, és ugye nem aludt éjszakánként, mert düstelték a rossz álmok, ilyesmi, mindig csak Sasamaruval bír aludni, szóval Sasamaru nélkül nem bír aludni, mert fél egymaga aludni, vagy hogy mondjam, szóval akkor nyugodt, ha Sasamaru ott van mellette, kb. És hogyha nagyon rossz rémálmai vannak Narasolmának, akkor mindig Sasamaru szokta megvigasztalni, vagy így ölelgetni, meg ilyesmi, szóval ő szokta megnyugtatni. Régebben, mikor még Sasamaru kicsi volt, akkor az fordítva történt, de akkor is volt ilyenei Narasolmának, de akkor meg Inutashino volt, aki nem aludtak együtt Inutashinóval, nagyon néha, mikor ilyen nagyon rossz álmai voltak, akkor, mikor félt aludni, akkor úgy mondom, akkor aludt Inutashinóval, de akkor sem volt semmi, úgy, mert Inutashino ugye tisztelte Narát, és Nara is tisztelte Inutashinót, mint a apját, nem az igazi apját, de mint a ilyen igazi apja lett volna. Szóval
igazából Narának a gyógyításában nagyon sokat fognak segíteni. És ugye Nara Soma nem fogja szeretni a gyerekeket és minden, de Rináltal fogja megszeretni ő is a gyerekeket, és Rináltal sokat fog majd tanulni, mert nem egy türelmes karakter, mivel gyorsan fel lehet baszni az agyát, akkor úgy mondom, mikor valaki bénáskodik és így szöszöl mellette, akkor abban fel lehet idézni az agyát. De pont ez a jó, hogy a Rináltal ezeket a türelmet, meg az ilyesmit meg fogja tanulni. És ilyesmi. Szóval, és még ezt tudnám végtelenül folytatni, de ez már lassan szerintem mindent elmondok Naráról, amit kell. Szóval nagy szerepe van Narának, Inuyasának a történetében. Szóval remélem, hogy más lesz a sorsa Inuyasának a folytatásának. És most nagyon azt higgyétek, hogy féltéken vagyok Sesshomaru véget, vagyis Nara féltéken Sesshomaru véget, de nem, hanem inkább, hogy mondjam, inkább ő a családját védi ugyanúgy, ami már megvan neki, és Rint azt mondom, hogy szeretni fogja, és azért akarja Rintnek a jót majd, de nem Sesshomaruval fogja, vagyis nem úgy, Nara az úgy fogja hinni, hogy nem Sesshomaru lesz neki az ideális személy, vagyis úgy érzem, nem az ideális személy, mert Rin az pont egy olyan érdemet, mivel Rin is nagyon sokat szenvedett ugye a történetben, ugye a farkasok